Sziasztok, skacok, ebben a mai videóban, hát most már nem shortsok fognak menni, hanem videók is. Tesómmal fogunk nézni live-okat, és azokból a live-okból trade-elünk, megpróbálunk kijutni egy Dragonig, vagy valami. Hát szerintetek ér rá egy Dragont a bázisom, de amúgy szerintem még nem, de amúgy még törekszünk rajta, hogy érjen annyit, de bemutatom amúgy. Itten nem nagyon változott semmi. Hát, ja, itten sem nagyon így. Amúgy így ennyi van, de megpróbáljuk. Vagy max. 5 garamára. Na hát akkor vágjunk is bele. Na skacok, már meg is van az első ember, na és nézzük meg, hogy ő hát el fogja velünk trédelni azt a brainrotot. Na, mondom is. És 11. Ez a neve. Hát remélem, hogy el fogja velünk trédelni azt a brainrotot, mert azért az egy jó brainrot. Reménykedjünk benne. Ha elfogadja, jövök vissza. Hát kacok, pont most akartam visszaállítani a videót, pont kiszentszölött, és úgy, hogy visszahívom. Hát ha el fogja velünk régelni a Cerberust, a Rózint. Ezt is meg akarom nézni. Valaki meghívott. Tényleg. Rám is joinoltak. Ez a tesóm. Ő is itt van, ő is jött, csak mostan a brainrotjai mostan nálam vannak, mert ő neki mostan nem nagyon kellenek. Mostan önálló nincsen most úgymond semmi, és a pár... Egy tank, meg egy olyan brainrot. Na, Dos Nubinis, az most sajnos nem kell. Hát akkor, igen, itt egy Rosented is. Ja, és igen, skacok, minket is lehet hívni, itt a nevem, ott van a nevem. Csak tesóm az most kilépett valamiért, de mindjárt visszajön, és gondolom. De 100 feliratkozónál, vagy 50 feliratkozónál Stille Brainrot live, egyből. Már az, amikor meg lesz már a 50 feliratkozó, már egyből nyomassuk a live-ot ezerrel. Na, visszajövök akkor, hogyha elfogadta. Sajnos kacok, ő nem fogadta el. Már hívosgatom itt a pár perc, 5 perc, már hívosgatom. És kacok, azt elfelejtettem mondani. Pont most nem fogadta el. Na, hát ha tud velünk trédelni valamit, vagy valamire. Na, ezeket nem teszem be, mert ezek mostan feleslegesek. Most Max of Spexoda, amíg úgy nem felesleges. Na, ezt mondtam, hogy itt a Rose and Teddy. Ezt szerintetek ez V vagy L? Nem tudom, hát ha belemegy. Ha belemegy, nem megy bele, sem baj. Tesóm, az még mindig itt van? Igen. Mindjárt beenged, gondolom. Szerintem ő be fog engedni. Engedj be! Engedj be! És engedett. Már ővel csináltam egy indexes proofot egyszer, mert ő is kért indexet. És ő... Várjatok, így nem fogok haladszódni így. Na.
Mindjárt jövök, hogyha jön egy trade. Jaj, ne lóg! Lopj ez! Ne lóg! Majd visszatérünk, hogyha jön valamilyen trade. Nos, kacok, közben találtunk egy jót. Találtam pont most. Írom is. Na, és ez a neve, hát ha el tudja fogadni, Takus Dragonos, hát ha belemegy a mi garamánkba, és ez egész bézenbe. Amúgy igen, szoktam nézni tévéről is, bár itt a Takus Drag, ezt mondtam, az egész bézemet adom rá. Hát, ha meg lesz ez a dragon. Hát, nem tudtam, de semmi baj, hát még van egy ember, de szerintem még lesz vagy 3, és már vége a videónak. Hát, szerintem ez a neve, igen, ez a neve, és ő Cerberus van, Cerberus, az is jó. Na, sima garama, az is kell. Jaj, ne. Várjon, gyors. Fogadd el, így. Fogadja elő. Visszajövök, ha elfogadta. Közben skacok már elfogadott egy másik. Hát ennek egy ilyen garamája van, de erre nem tudom, hogy mit adjak. Max ezt tudom ráadni, vagy nem tudom. La Ginger Sakola. Erre adjam. Te is belebeszélsz. Elfogadták a trade-it. Semmi baj, visszahívom. Pont elfogadták a trade-it. Mert olyankor már itt alul írná, hogy szenszölölte. Na nem baj. Ha akarsz, elvihetsz valamit. Ezt a TikTok szahúrt elviheted. És ő amúgy jövő héten, vagy na szombaton, ezt szerintem, ezt a mi ez van, Los Hospotitoszt ki fogom sorsolni köztetek. Nem bírsz megszökni. Ja, de te el fogod lopni. Ne lopd el. Ne lopd el. Ki fog lopni? Isten, ellopta. Ellopta. Na mindegy, srácok, most már nincsen itt bolondoskodni hely. Közben egy kokofantó. Na, ezt az Annest visszahívom. Őt visszahívom, hát el tudja fogadni. Beengedlek akkor. De akkor beszélj bele a videóba. Nem megy be. Oké. Várjál, be vagy engedve. Garama. Ezért offerelek neked. Jóskat. Nem bírtam, meg kivette. Most amúgy kitnék. Dragonos még nem akarok, mert az biztos, hogy nem fog belemenni az én offerembe. Inkább ilyen kisebb garamásokat keresnék. És kacok, ezekre van offeret, hát ezekre van offeretek, akkor nyugodtan írjátok meg. Na és mindjárt jövünk. Hát skacok, többet nem tudtunk találni, mert hát nem bírtak jönni, úgyhogy ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett, dobj egy lájkot és iratkozz fel,
Sziasztok!